Sziasztok! Sziasztok! Most feljöttünk csézni, aztán gondoltuk, játszunk már egyet. Most Patrik játszik, és úgy játszunk, hogy halálonként. És mondta, hogy ő szeretné kezdeni. Mondom, kezdjed. Én helyett átváltanék AK-ra. Az veled van. Nem is. Gyere. Halálonként játszunk. Miért jobb az AK? Lehet, hogy nem annyira pontos, de erős. És most ki is lőttek. Na, visszatértem. Mármint, hogy jöttem. Na, jöttem, szevasztok. Halálonként játszunk, szóval nem visszatértél, hanem most vehetjük halálnak. Igen, Patrik meghalt. Na, Istenem, hogy mozogsz! Máj. ok! Beszarok. Hát én is. Nem is lőtt. Meg majd pisztollyal fogok itt rohangálni. Jó neked. Can't terrorist win. Na adjad. Hé, halálonként. Hello, ez is számítanak, de hogyha a bázison maradt, úgy jó, hogy nem halsz meg baj. Nem voltam a bázison, csak... Jó van, még van egy terrorista. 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 Hátba támad, nem. Az igen! Ez ide bagolt. Bug. Hát. Cső! Yeah. Repül. Nézd már! A pisztolyt fogja. Lőd le. Kirövöm a... Faszát? Azt most elveszted, igaz? Nem. B-hop le falról. Wow. Kár, hogy nincs B. Raugrottam. Rá lehet ugrani a lábára. Megölték. De bazd meg. De most engem is meg fognak ölni, szerintem. Megöltek. Én jövök. Vissza megint. Visszajött Patrik. Kis. Nyom meg a tabot. Tudod, hirtkálnak Skype-on. Tudom. Tudod mit, hogy ne is halljuk. Jó. Eddig se hallottuk. Ez a hülye bot már megint itt áll. Lőd már ki! Boti. Vagy bot. Az igen. Csak el... Repül! Juhú! Páran mindig befagynak. Star Wars. Csedi. Menj már innen, mi ez? Azt a kurva. Ki lőtte? És hát én nem tudom, mit lősz. First person. Game coming. Na. Hagyjuk. Fogadjunk meg halok. Fogadjunk, hogy meghalsz. Jó lesz az. Szép, csak nem te lőtted ki. Akkor kaptunk volna manit. Még lehet vásárolni? Nem. Ott van. Oh. Egy témon ellenetek. Kajak. Patrik? Majd csinálunk egy olyan videót is, ahol megtanítalak szurfolni? Ja. Oké, vigyünk akkor arról szó. Szép! Oh. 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 Megöltél egy embert. Az biztos nehéz eltalálni, hallod? Menj innen! Hát, ez igen. Bucu vagy ki ez? Bucu? Szúr! Azt a kurva, hogy lelőtték. Láttad? De! Kibe. Aimos Mutthörödet. Fogadjunk, hogy nem a most. De, ilyen jól nem lehet célozni. Én messziről head be. De a aim az hasba lő. Meg fejre is. Gyors menet volt. Tudom. Free over. Oh. Beszélni is tudok. Free over, right. Hogy mi az? Istenem, hogy nem kapod. Nem kapod. Mit nem kapod? Karácsonyra ajándékot. És... Ő az már tudja, hogy aim. Mondtam neked. Mert én adok neki aimot. Aha. Megnézem. Ja, anyád.
Adtál neki a imot, igen. Wow. De még kiírja, hogy wow. Yes. Magyar vagyok, köcsög. Azt a kurva. Szállt. Zami. Jó van. Ó, egy ellen. Egy vs egy. Kis párbaj. Kajak. Na, bazzeg. Hol vagy? Látlak, cigány, ne bújj el. Aha, Amúgy kajak láttam, amúgy nem, de... ott volt. És nem kapod a rohadt anyádat. Bekempeljem? Fej, egyet, úgyse tudod, bekempeljem, nem le. Látlak. Most le is lő, figyelj. Bum! És nem, elszalad előtte, azt a rohadt. Aha. Oh! Na. Ja, hogy volt más is. Nem, elektrozóm visszajött. Figyelj, én nyerek, úgyis én nyerek. Bum, headshot. Nem látsz? Ez olyan, mint mikor így mész. Ezt ők nem látják. Tudom. De én csak neked mondtam most. Ja, jó. És most bemutattam neki elég kemény. Ja, látta is. Ez igen. Ez olyan menő, így lehet rajzolni, ezt ti látjátok? Egyébként mi miért nem látunk most semmit? Nem szab. Oh. Aha. Pedig furán nézett ki felülről. Egyébként mennyi az idő? Wow. Menő. Patrik? Egyébként most megy szerintem úgy 5 perce. Akkor még 5 perc. Ja. Mondjuk a lopakodás mester, ezt tanuljátok meg. Látom. Ez menő. Francokat nem aimos. És hogy ölte meg? Mit csinálsz? Így már innen. Itt vagyunk, bacsika. Csak Van. választani kellett. Huá! Én akarok késpárbajozni, én jól Majd tudom. tőled is meg fogjuk kérdezni, de ez így nem lesz jó, hogy késpárbajozni akar, és Ketten vagyunk. menj már neki, nekem 35 HP-m van, takarodj már. Nem akarsz meghalni? Nem! Na, menjél már oda, na! Megint bemutattam neki. Nem. És elővette a pisztolyt, azt hogy? Nem tudom. Na jó, szerintem már lassan majd búcsúzhatunk. De még lassan. Fog jönni. Nem fog jönni. Anyára! Hát ez gyors volt. Ilyen gyors cserék vannak. Wow. Ez ilyen. De nálam elkapom azt is tanyárat. Merci, hogy vagy nekem. Fúj. Merci, hogy vagy nekem. Ó, nem is, de merci, hogy vagy nekem. Ezt elkezdjük. Yeah. Ezek nem hallották most. Nem baj. Anyád. Ott vagy. Vagy kocsog. Hajj már meg! Hajj már meg! Szerintem most te vagy. Ez szaríts. Hogy nem bírtam leszedni az anyját. Most vagyunk take. OXD. Oxd. Azt a kurva. Látod, ezért mondtam, hogy jobb az AK. Így jobb. Könnyebb tölteni. De már betöltett. Szólok, hogy jobbról jön. Leszarom. Ketten vagytok, nem áll?
Mi meg 3. Ketten vagyunk már csak. Hát már. Na, Úgy látod, hogy milyen messzire elbassza az zákát? 2 méterre. Add ide. ez is miattad van. Aha. Na mennyi az idő? What's the time, please? 48. Még van 2 percünk. És hát 1. Csak te voltál. Egyet kaptál fejbe, többit meg meghaltál. De mit lősz? Paja. Savazsás. Te akarod? Kilőttem. Meghaltam. Még Na jó van, most már búcsúznunk kell. Szóval, egy pill. Még egyet megy. Közben ne nyomd meg se az egyes, se a kettest, jó? És mi az, se a nullát, se az egyest. adjatok már. Menjünk. Merci, hogy volt nekem. Nem tudod, Ez már be. ha nem tölti fel a videót, az nem az én bajom lesz. Ja, és még valamit elfelejtettem. Shakunza baraszat a dilla. La la. Megbeszéltük, hogy ezt minden sorozatban el is fogja adni. La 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 la. Raptanész, la la. Hogy ilyen virtuóz. Shakunza baraszat a dilla. La la. La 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 la. Tárkák győztek. Ezt már egy percet tovább léptük, de mindegy. Nem, még nem. Ő tudod, hogy 40-kor kezdtük el? Na jó van. Na, játszottál egyet? Na, sziasztok!